Kedves gyülekezet, az Úr Jézus kegyelméből nagyon örülök, hogy itt vagyunk, vagy itthon vagyunk újból, és sajnos az utóbbi időben tényleg egy picit ritkább, távolabb kerültek egymástól azok a hetek, amikor itthon tudunk lenni, és jó találkozni veletek is, különösen, hogyha hosszabb idő telik el. Ennek aztán volt egy olyan következménye, ami számomra kedvesebb, hogy most nem azon kellett gondolkodnom, hogy van-e valami, amiről beszélhetnék, vagy gondolkodhatnánk együtt, hanem hogy melyik legyen az a sok közül, ami most azóta felszaporodott. És nem volt egyszerű választani, mert egyrészt hirtelen kellett, másrészt pedig nagyon sok oldala van az igazságnak, és némelyik nem olyan kedvesen hangzik talán, némelyik elszomorítólag is hathat ránk akár. Ezért igyekeztem egy olyan, talán érzelmi hatásába semleges témát választani, amiben azért mégis jól kamatozó igazságok lehetnek mindannyiunk számára. Kihoztuk Sanyival a táblát is, hogy ha tudjuk majd használni, nem tudom, hogy van-e közvetítés, mert akkor lehet, hogy nehezebben lesz olvasható a tábla mellől mindaz, amit írok, meg mondok, de igyekszünk majd ezt áthidalni, ezt a problémát. Most amiatt, hogy érzelmekben talán egy picit semlegesebb a téma, ennek van egy olyan hozadéka is, hogy ez az egyik leghosszabb témám, úgyhogy előre is elnézést kérek ezért. Igyekszem majd, jó lehet a segítségeteket is kérni bibliaszöveg olvasásában azért, hogy minél aktívabban tudjunk együtt gondolkodni. Nagyon sok költői kérdés is lesz ma délelőtt, a költői kérdések tudjuk olyanok, amikre nem kell válaszolni, de érdemes rajtuk elgondolkodni. Célokról és eszközökről szeretném, hogyha beszélgetnénk és gondolkodnánk. Mind a két fogalom benne van a hétköznapi beszédünkben, munkálkodásunkban, és nagyon gyakran találkozunk ezekkel a dolgokkal. Azt találtam szabatos meghatározásként a cél fogalmával kapcsolatban, hogy a cél az megvalósítandó eredmény, vagy egy kívánatos állapot, vagy elért hely. Tehát eredmény, vagy állapot, vagy hely, ami most még nincs, de szeretnénk, hogyha megvalósulna, szeretnénk, hogyha elérnénk oda, vagy hogyha abba az állapotba kerülnénk. Azt hiszem, hogy már ezzel is nagyon sok szempontból Isten igéjéhez vezet bennünket a célfogalma. Megnéztem az eszközfogalmát is, ami pedig így hangzik: alkalmas szerszám és vagy személy, ami vagy aki lehetővé teszi, könnyíti, gyorsítja a munkát. Az alapgondolat, ami miatt elkezdtem ebbe a témába kutatni a Bibliát, az volt, hogy nagyon sokszor előfordult nálam, és talán veletek is az, hogy összekuszálódnak a célok és az eszközök fogalma az életünkben. Sokszor céllá válnak az eszközök, és célokhoz nem jutunk el emiatt. Néha azt gondoljuk, hogy ha megszerezhetném azt a valamit, akkor már boldog lennék, vagy akkor az nagyon jó lenne. És ahogy sikerül megszerezni, akkor egyszerűen elakad a törekvés, akkor elértük, és az út végére értünk, holott jó lehet csak egy eszközt tartunk a kezünkbe. Sokszor szoktam ezt a példát használni, hogyha egy harmadikos általános iskolás osztályba összeadnánk a mobiltelefonoknak az értékét, ami a gyerekeknél van, akkor valószínű, nem tudom, segítsetek, de mondjuk, hogyha 20 gyerek van, akkor legkevesebb 2000 eurós összeg jön neki, de valószínű, hogy inkább a 4000 euró környékén lennénk egy átlagos osztályba. És hát nyilvánvaló, hogy harmadikos gyerekeknek nincs erre szükségük. Nincs ilyen eszközre szükségük, igaz? Az ő számukra egy ilyen 200 eurós telefon az cél. Nem eszköz, hanem cél. És hogyha megvan, akkor elérték a céljukat. Míg bizonyos üzletemberek számára ez csak egy eszköz. Jön, megy, ha nincs, akkor baj van,
De nem ez a cél. Nem azért dolgoznak, hogy legyen egy ilyen telefonjuk. Egy hétköznapi példa volt, talán közelebb vitt bennünket az alapproblémához. A következő költői kérdés az, hogy lehet-e a számunkra is az eszköz cél? Előfordul a mi életünkbe is. Gondolkodjunk egy picit ezen. Van-e olyan, hogy összekeverjük az életünkben az eszközöket és a célokat? És az egész feje tetejére áll, és eszközökért küzdünk. Lehet-e egyáltalán cél az eszköz? Válhat-e azzá? Menjünk egy kicsit közelebb. Vannak-e céljaink? Ez lehet, hogy evidensen hangzik ez a kérdés, de nagyon sokan küzdenek és küzdünk azzal, hogy azon kapjuk magunkat, hogy nincsenek céljaink. Maximum az a célunk, hogy túléljük a mai napot, vagy a hetet, vagy a hónapot. És egyszerűen nincs erőnk, ambíciónk, nincs bennünk spiritus, hogy hosszabb távra tervezzünk. A szombatiskolában erről, legalábbis a mi osztályunkban nagyon jó gondolatok hangoztak el, hogy Istenben hívő ember számára a cél olyan hosszú távú kell, hogy legyen, hogy föl kell, hogy ölelje az egész örökké valóságot. Ha nem így van, akkor nagyon nagy problémák vannak. Szóval vannak-e céljaink? Milyenek ezek a céljaink? Milyen jellegűek? Mondom, ezek költői kérdések lesznek, mondom gyorsan egymás után. Van-e közöttük legfontosabb? Mert nyilván nem csak egy célunk van, jó lehet van több is. Rövid, közép, hosszú távú célunk. Ezek közül melyik a legfontosabb, hogyha úgy tetszik, melyik a végcélod? A következő kérdés, hogy milyen viszonyban állnak a céljaid egymáshoz képest? Egy irányba mutatnak-e? Nagyon sokszor Ritánál ezt nagyon nehéz, nagyon könnyű tetten érni, és nagyon nehéz koordinálni, hogy van több célja, szeretne jókedvű lenni, és szeretne játszani, de közben meg nem aludt már vagy 10 órája, 12 órája, muszáj lenne, hogy aludjon ahhoz, hogy tudjon játszani, és hogy jókedvű legyen. De ő játszani szeretne, és jókedvű szeretne lenni. Ezért nem egy irányba mutatnak a célok. A mi céljaink egy irányba mutatnak-e? És a legfontosabb kérdés, hogy vajon a végcélunk felé mutatnak-e az összes többi részcéljaink? Vajon az a legfontosabb végcél felé mutatnak-e, vagy a rövidebb távú céljaink azok ne talán szöges ellentétben állnak vele, de azért van egy végcélunk. A Biblia elmondja azt, hogy Istennek van célja velünk. Olvasunk néhány igét. Szeretném, hogyha valaki megkeresné a János Evangélium a 15. rész 16. versét. Kérnék majd egy kezet, aki azt szeretné, vagy tudná olvasni. János 15-16. Valaki Máté 28-20-at. János 15-16. Kivállalja. Köszönöm. Máté 28-20-at. Köszönöm. Efézusbeliekhez írott levél második rész 10. versét. Efézus 2.10. Köszönöm. Efézus 4, 11-től a 12-ig. Köszönöm. És 1 Péter első rész második verse és 9. verse. 1 Péter, köszönöm szépen. Én pedig az alapigét olvasnám e tekintetben, Példabeszédek könyve 16. részéből a 14. verset. 4. verset, bocsánat. Példa 16.4. Minden teremtett az Úr az ő maga céljára, az istentelent is a büntetésnek napjára. Szeretném, hogyha az első részével foglalkoznánk jobban. Mindent teremtett az Úr az ő maga céljára. Ezt többféleképp lehet értelmezni, igaz. Lehet azt is gondolni, hogy Isten mindent, amit teremtett, azt egy megfelelő célra teremtette, de úgy is, hogy Istennek vannak céljai, és mindent, amit teremtett, a saját céljaira teremtett.
többféleképp lehet értelmezni, de alátámasztja azt az alapvetést, hogy Istennek célja van a teremtményeivel, és köztük velünk is. Szeretném, hogy olvasnánk akkor János 15-16-ot, most kifejtenék ezek a bibliaszövegek azt, hogy Istennek milyen céljai vannak velünk. Igen. Nem ti választottatok engem, hanem én választottalak titeket, és én rendeltelek titeket, hogy ti elmenjetek, és gyümölcsöt teremjetek, és aki gyümölcsötök megmaradjon, hogy akármit kértek az atyától az én nevemben, megmaradjon néktek. Nagyon köszönöm. Milyen célja van Istennek azzal, hogy kiválasztott bennünket, hogy megteremtett és hogy kiválasztott bennünket? Azt mondja, hogy ti elmenjetek. Nyilván erről is lehetne beszélni, hogy mit jelent ez a szó, de hogy gyümölcsöt teremjünk, és hogy az meg is maradjon. Máté 28:20 nyíltabban mondja ugyanezt el. Tanítván őket, hogy megtartsák mindazt, amit én parancsoltam néked, és íme, én ti veletek vagyok minden napon a világ végezetéig. Köszönöm szépen. Ugye itt nyíltan mondja, hogy elmenjetek, tegyetek tanítvánnyá minden népeket, tanítván és megkeresztelvén őket. Tehát Istennek van egy ilyen jellegű célja az ő teremtményeivel. Efézus 2:10. Nagyon jó a szöveg. Vezet bennünket tovább, hogy nem csak arra, hogy az ő ismeretét elvigyük a világba, hanem jó cselekedetekre, amit ráadásul előre el vannak készítve. Amik előre el vannak készítve. Erre is teremtett bennünket az Úr, tehát ez is célja velünk. Efézus 4:11-12. Köszönöm szépen. Elmondja az ajándékokat, de elmondja a célt is. A cél pedig az, hogy szolgálat munkájára, tökéletesítésre, építésre. És még illetve két szöveg van Péter apostol első leveléből, nem is tudom, hogy ki vállal. Igen, tessék. 1:2 és 1:9. Nagyon szépen. Jó, bocsánat. Így van. Az utolsó része nagyon fontos volt, elnézést, hogy beleszóltam. Itt vannak egy csokorba ezek a szövegek, és nagyon világosan látszik két nagyon fontos és speciális cél, amit Isten minden teremtménye számára célként határoz meg. Mik lehetnek ezek, akár kérdezhetném is, de látjuk azt, hogy szolgálat és üdvösség. Szolgálatra és üdvösségre, jó téteményre és üdvösségre. Pál apostol azt mondja, hogy célegyenest igyekszem az Istennek onnan fölülről való elhívása jutalmára. Gondoljunk egy kicsit azokra a célokra, amik az előbb talán fölmerültek bennünk, amikor ezeket a költői kérdéseket soroltam. Hogy milyen céljaink vannak, vajon párhuzamban állnak-e a saját céljaink Istennek a ránk vonatkozó céljaival? Szolgálat és üdvösség. Istennek ez a két alapvető célja van mindannyiunk számára. Erre ki vagyunk választva, ezeket ő előre elkészítette, a megtisztítást is, az üdvösséget is, a jó cselekedeteket is. Most kérdés, ugye, marad még költői kérdésnek újból, hogy vajon a saját céljaink ezekkel a célokkal összhangban állnak-e? Beszéltünk arról, hogy Istennek vannak céljai a teremtményeivel, vajon vannak-e Istennek saját céljai? Nyilvánvalóan. Nem tudom, hogy ismerjük-e Istennek a végcélját, a legvégsőt. Biztos, hogy vannak gondolatok, szeretném, hogyha elolvasnánk, és talán ezt a részt ilyen szempontból nem szoktuk túl sűrűn olvasni a Bibliából. Korintusbeliekhez írott
első levél, keressük meg a 15. részt. Korintusbeliekhez írott első levél, 15. rész, a 22. verstől a 28. versig Pál apostol kifejt egy gondolatsort, aminek a végén elmondja, hogy mi Istennek a végcélja, a legesleg végső célja. Mert amiképpen Ádámban mindnyájan meghalnak, azonképpen a Krisztusban is mindnyájan megelevenítetnek. Mindenki pedig a maga rendje szerint, első zsenge a Krisztus, azután akik a Krisztuséi az ő eljövetelekor. Aztán a vég, mikor átadja az országot az Istennek és Atyának, amikor eltöröl minden birodalmat és minden hatalmat és minden erőt. Mert addig kell neki uralkodnia, míg nem ellenségeit mind lábai alá veti, mint utolsó ellenség töröltetik el a halál. Nem tudom, hogy érezzük, hogy haladunk a vég felé, a végcél felé. Először mindnyájan meghalnak, azután mindnyájan életre kelnek. Azután a vég, amikor átadja Jézus az országot az Istennek és Atyának, amikor eltöröl minden birodalmat és minden hatalmat és erőt, mert addig kell neki uralkodnia, míg nem ellenségeit mind lábai alá veti, mint utolsó ellenség töröltetik el a halál, mert mindent az ő lábai alá vetett, mikor pedig azt mondja, hogy minden alája van vetve, nyilvánvalóan, hogy azon kívül, aki neki mindent alávetett. Mikor pedig minden alája vettetett, akkor maga a fiú is alávettetik annak, aki neki mindent alávetett. Miért? Hogy Isten legyen minden mindenekben. És nincs tovább. Nincs tovább a gondolatsor. Istennek a végcélja, hogy Isten legyen minden mindenekben. Szóval lehet, hogy egy kicsit magyarázni kell. Hogyha azt mondanám nektek, hogy az a célom, hogy én legyek minden mindenbe, akkor lehet, hogy azt mondanátok, hogy na jó, akkor most már gyere le a szószékről, mert egy kicsit túlkapásba estél, vagy nagyon is. Hogy kell ezt érteni? Vagy hogy lehet ezt érteni? Egész más lenne a helyzet, hogyha én magam lennék a szeretet. Ugyanis Isten maga a szeretet. És így már egész más dolog kimondani ezt. Hogy a szeretet legyen minden mindenekben. És nyilván ez a legkívánatosabb cél. Hogy mindent áthasson a szeretet. Isten végcélja a teljesen helyreállított szeretet kapcsolat. A teljesen helyreállított szeretet kapcsolat. Ez a végcélja. Amikor az Isten lelke van benned, bennem, és minden létezőben. Ez most a gondolat szempontjából fontos kihangsúlyozni, hogy és minden létezőben. Akkor van teljesen helyreállítva a szeretet kapcsolat. Amikor nincsen diszonancia sehol és semmiben. Amikor a szeretet kapcsolat helyreáll. Hogyha figyeljük Jézusnak a főpapi imáját, és ebből szeretnék olvasni egy részt, akkor kitűnik, hogy Jézusnak is ez volt a célja. Hogy ezen végcél felé munkálkodjon és dolgozzon. Hogy a teljes szeretet kapcsolat helyreálljon Isten és minden teremtménye között. János evangéliumának a 17. részéből olvasnám a 19-től a 26-ig. Picit hosszabb rész lesz, elnézést. És én ő érettük oda szentelem magamat, hogy ők is megszenteltekké legyenek az igazságban. De nem csak ő érettük könyörgök, hanem azokért is, akik az ő beszédükre hisznek majd én bennem. Hogy mindnyájan egyek legyenek, amint te én bennem, atyám, és én te benned, hogy ők is egyek legyenek mi bennünk, hogy elhiggye a világ, hogy te küldtél engem. És én azt a dicsőséget, amelyet nékem adtál, őnékik adtam, hogy egyek legyenek, amiképpen mi egy vagyunk. Én ő bennük, és te én bennem, hogy tökéletesen egyé legyenek, és hogy megismerje a világ, hogy te küldtél engem, és szeretted őket, amiként engem szerettél. Atyám, akiket nékem adtál, akarom, hogy ahol én vagyok, azok is én velem legyenek,
hogy megláthassák az én dicsőségemet, amelyet nékem adtál, mert szerettél engem a világ alapjának fölvettetése előtt. Igazságos atyám, és a világ nem ismert téged, de én ismertelek téged, és ezek megismerik, hogy te küldtél engem. És megismertetem ővelük a te nevedet, és megismertetem, hogy az a szeretet legyen ő bennük, amellyel engem szerettél, és én is ő bennük legyek. Mi Jézusnak a célja azzal, hogy megszeretné velünk ismertetni az atyát? Azt mondja János apostol, úgy jegyzi le, hogy Jézus így imádkozott, hogy az a szeretet legyen bennük is, amivel te, atyám, szerettél engemet a világ megalapítása előtt. Istennek a végcélja a teljesen helyreállított szeretet kapcsolat közte is minden létező teremtménye között. Ebbe illeszkedik bele minden más célja, részcélja. Ugye olvastuk az elején példabeszédek könyvéből azt, hogy minden teremtett az Isten a maga céljára. A végcélja ez, amiről most beszélünk, hogy a teljes szeretet kapcsolat helyreálljon. A teremtéstől kezdve olvashatjuk a megváltáson át, ugye Ézsaiás 49-ot azt mondja, hogy kevés az, hogy nékem szolgám légy, hanem még másra is kiválasztottalak. És Lukásnál azt mondja, hogy azért jött az emberfia, hogy megkeresse és megtartsa, aki elveszett, általánosan fogalmaz, és Péter apostol második levelében pedig azt mondja, hogy akinek az a célja, hogy minden ember üdvözüljön és az igazság ismeretére eljusson. Minden ilyen részcél azért van, hogy a szeretet kapcsolat helyreállhasson, úgy a maga tökéletességében, ahogyan az volt valamikor. Újból a kérdés, hogy céljaink egyeznek-e, párhuzamban állnak-e Isten céljaival. Vizsgáljuk meg. Kinek a céljai fontosabbak? Egy családon belül vannak prioritások. Rita általában játszani szeretne, és néha eléri a célját. De nem lehet mindig játszani. Vannak prioritások egy családban. Kinek a céljai fontosabbak? Reméljük, hogy eljutunk oda, amikor Rita belátja, hogy nem mindig az ő céljai a legfontosabbak. És remélem, hogy én is belátom azt, hogy nem mindig a saját céljaim a legfontosabbak. Isten céljai a fontosabbak, vagy a sajátunk? Hogyha egy irányba mutatnak, akkor nem olyan nehéz a kérdés. Beszéltünk nagyon sokat a célokról, beszéljünk egy picit az eszközökről. Milyen eszközei vannak Istennek? Ugye beszéltünk az elején arról, hogy az eszközök, azok lehetővé teszik, vagy gyorsítják, vagy könnyebbé teszik a munkát. Milyen eszközei vannak Istennek? Gondoljuk végig. Jézus Krisztusnak ma a legnagyobb eszköze itt a Földön, kicsoda? A Szentlélek. De maga Jézus is eszköz volt, kinek a kezében? Az Isten kezében, amíg itt volt a Földön. Azt mondja Jézus, hogy nékem adatott minden hatalom menjen is földön. A hatalom eszköz, de még milyen eszköz? Kik engedelmeskednek Jézus szavának? A szolgák eszközök? Bizony eszközök. Jézusnak kik engedelmeskednek? Zsoltáríró nagyon szépen mondja, de több helyen a Bibliában. Ti angyalok, ti hatalmas erejűek, akik az ő szavára hallgattok. Jézusnak eszközként van a kezébe a teremtés, igaz? Nem csak teremteni, hanem újjáteremteni is tud. És ez is egy eszköze. Eszköze Isten kezében a Szentírás. Mindannyiunkat ez ér el. Milyen eszközei vannak még Istennek? Ott van az ő jelleme, igaz? Ha ez nem lenne, akkor minden más eszköze gyenge lenne. Az a szeretet, ami mindent áthat. De vannak Istennek sokkal egyszerűbb eszközei is. 2 gerenda és néhány szög. Emlékeztek erre az eszközre? Mit lehet kezdeni 2 gerendával meg néhány szöggel?
Hát van néhány dolog, amit meg lehet csinálni, de úgy gondoljuk, hogy olyan nagy dolgokat nem. De Istennek a kezében 2 gerenda, meg néhány szög is hatalmas eszköz tud lenni, és hogyha ezt tudjuk, akkor jó, hogyha magunkra azt gondoljuk, hogy nem vagyunk túl jó eszközök, akkor gondoljunk arra is, hogy néha Isten még egy gerendát is tud használni, meg néhány szöget is, hát akkor talán mennyivel inkább bennünket. Milyen eszközeink vannak nekünk? Vannak-e eszközeink? Kaptunk valamit a mennyből, vagy nincsenek eszközeink? Eszköztelenek vagyunk. Van-e gondolatotok? Olvastunk az előbb a lélek ajándékairól. Ezek célok vagy eszközök? Maradjunk egy kicsit azért mindig a fejünkben, mert úgy látom, hogy elmentünk egy irányba. Mindig maradjon a fejünkben az, hogy a kettőről beszélünk, és annak a sokszor helyet cseréléséről. Vannak lelki ajándékaink, vagy lehetnek lelki ajándékaink. Ezek célok vagy eszközök? Ezek eszközök. Fontos. Néha célként határozzuk meg őket. Ezek eszközök. Biblia eszközünk? Nekünk is? Nekünk is eszközünk. Az imádság szintén lehet egy erős eszköz. Az adottságok, a talentumok. Az adottságok vagy a talentumok célok vagy eszközök? Eszközök. De nem jelennek meg sokszor úgy az életünkben, mint elérendő cél. Nézzük meg Salamon életéből, hogy hogyan keveredhetnek ezek össze. Mondtam, hogy egy picit hosszabb lesz, elnézéseteket kérem, próbáljatok figyelni, én pedig megpróbálok nem elaltatni benneteket ezzel a sok biblia szöveggel és pergő gondolatsorral. Királyok első könyvéből, Salamon életéből egy különös részt, ha elolvasunk. És nyilván ez az ő életének kezdetét jegyzi le itt a krónikás. Királyok első könyve 5. rész, 3. rész, 5. versétől. Királyok első könyve 3. rész 5-től a 15-ig terjedő versek. Megjelenik Gibeonban az Úr Salamonnak azon éjjel álmában, és mondta az Isten, kérj, amit akarsz, hogy adjak neked. És mondta Salamon, te a te szolgáddal, az én atyámmal Dáviddal nagy irgalmasságot cselekedtél, amiképpen ő járt is előtted, híven, igazán és hozzád egyenes szívvel, és megtartottad neki ezt a nagy irgalmasságot, hogy neki fiat adtál, aki az ő királyi székében ül, amint te mai napon megtetszik. És most, ó én Uram Istenem, te tetted a te szolgádat királlyá, Dávid az én atyám helyett. Én pedig kicsin gyermek vagyok, nem tudok kimenni és bejönni, és a te szolgád a te néped között van, amelyet te magadnak választottál, nagy nép ez, amely meg nem számláltathatik, meg sem irattathatik a sokaság miatt. Adj azért a te szolgádnak értelmes szívet, hogy tudja ítélni a te népedet, és tudjon választást tenni jó és gonosz között, mert kicsoda kormányozhatja ezt a te nagy népedet. Talán tovább nem olvasnám. Eszközt vagy célt kért Salamon? Nyilvánvalóan eszközt, ugye, mert meg is magyarázza, hogy miért kéri. Egyrészt, mert nem tartotta magát annyira értelmesnek a feladathoz képest, másrészt pedig azt mondja, hogy ezt a te nagy népedet hogy lehetne máshogy irányítani, hogyha nincs valakinek értelme és bölcsessége. És ugye nem olvasom tovább az idő rövidsége miatt, de tudjuk, hogy Isten nem csak ezt az eszközt adja neki, hanem még ad eszközöket. Milyen eszközöket ad még neki? Ad neki, azt mondja, anyagi javakat, és bizonyos föltételek mellett hosszú életet, és ellenségei fölött is uralmat. Tehát nagyon sok eszközt, ezek a dolgok, amiket Salamon kért, és amit nem kért, de kapott, ezek az eszközök, ezek nem szoktak megjelenni az életünkben célként. Megint csak. Jó, igaz, tegyük hozzá, hogy amíg eszközeink sincsenek, addig bizony cél lehet az eszköz, hogy elérjük, hogy megszerezzük. De az a baj, hogyha ebben kimerülnek a céljaink, akkor
nem tudunk tovább lépni, mert amint megszereztük az eszközt, elértük a célunkat, és megálltunk az úton. Ezért nem jó az, hogyha az eszközök végcélok, és ezért kell tudni azt, hogy mi eszköz és mi cél. Nem mindig könnyű. Bölcs Salamon eszközöket kért, illetve ekkor csak még Salamon volt, és kért bölcsességet. És azután hosszú évekig használta ezeket az eszközöket. Milyen célokra használta? Erről is beszéltünk a szombatiskolában. Milyen célokra használta az eszközöket? Mindig csak arra, amire kérte? Nem. Hanem elkezdte az eszközöket, azt mondta, hogy építettem magamnak, szereztem magamnak, csináltam magamnak, és elkezdte az eszközöket másra használni, mint amire valók. Ez is egy fontos gondolat a gondolatsorba. Másra használni, mint amire valók. És valahol az egész gellert kapott. Hirtelen az eszközök, az épületek, a szolgai rendtartás, mind-mind, amik hatalmas eszközök voltak, lehettek volna, céllá lettek. Öncélúvá lettek, és ez mind a két értelemben igaz. Salamon a saját céljára építette őket, másrészt pedig öncélúvá váltak, mert ha egy eszköz céllá válik, akkor öncélú lesz, mert nem munkálkodik semmi másért, csak önmagáért van. Két fontos üzenettel vagy következtetéssel szeretném zárni, de legalább olyan hosszú rész következik, mint amennyi eddig volt, elnézéseteket kérem még egyszer. Az első fontos üzenet az eszközökkel kapcsolatban, az Korintusbeliekhez írott levél második levél 9. részében található. Nagyon nagy bátorítás, de nagy figyelmeztetés is az, amit le van jegyezve. Korintusbeliekhez írott második levél 9. rész, és itt szeretném olvasni a 6-tól a 11-ig terjedő verseket. Azt mondom pedig, aki szűken vet, szűken is arat, és aki bőven vet, bőven is arat. Ki, amint eltökélte szívében, nem szomorúságból vagy kénytelenségből, mert a jókedvű adakozót szereti az Isten. Az Isten pedig hatalmas arra, hogy rátok árassza minden kegyelmét, hogy mindenben, mindenkor, teljes elégségetek lévén minden jó téteményre bőségben legyetek. Amint megvan írva, szórt adott a szegényeknek, az ő igazsága örökké megmarad. Aki pedig magot ad a magvetőnek, és kenyeret eleségül, áld és megsokosítja a ti vetéseteket, és megnöveli a ti igazságotoknak gyümölcsét, hogy mindenben meggazdagodjatok a teljes jószívűségre, amely általunk hálaadást szerez az Istennek. Pál apostol azt mondja, hogy máshogy kérdezem, igazat mond itt Pál apostol, vagy nem? Tapasztalatotok. Mi a tapasztalatotok? Isten mindenben, mindenkor teljes elégségünkre áld meg bennünket. Mindig megelégedettek vagyunk? Nem vagyunk mindig megelégedettek. Pál apostol, de nem is fejezte be a mondatot itten. Azt mondja, hogy mindenben, mindenkor teljes elégségetek lévén, mire legyünk bőségbe? Hát a jó téteményekre. A jó téteményekre. Azt mondja a 11. vers, hogy mindenben meggazdagodjatok a teljes jószívűségre. A teljes jószívűségre. Azt kell, hogy mondjuk és lássuk, hogy a szolgálatra, és ez nagyon fontos igazság,
a szolgálatra, ami Istennek az egyik nagy célja a kettő közül, ami ránk teremtményeire vonatkozik. Ugye mi volt ez a két cél, az üdvösség és a szolgálat? A szolgálatra Isten minden eszközt a rendelkezésünkre bocsájtott. Minden eszközt a rendelkezésünkre bocsájtott. Figyeljétek, amit mondok, a rendelkezésünkre bocsájtott. És most olvassuk el, ugyanitt Korintusbeliekhez írott második levélben, csak lapozzunk vissza a 6. részhez. 6. rész, 9. és 10. vers. 2 Korintus 6, 9 és 10. Mint ismeretlenek és mégis ismeretesek, mint megholtak és ím élők, mint ostorozottak és meg nem ölöttek, mint bánkódók, noha mindig örvendezők, mint szegények, de sokakat gazdagítók, mint semmi nélkül valók, és mindennel bírók. Még egyszer mondanám, Isten a szolgálatra, ami az ő egyik nagy célja teremtményeivel kapcsolatban, minden eszközt a rendelkezésére bocsájtott a teremtményeinek, a szolgálatra. De Isten, most így fogalmazom, bocsássatok meg, kétszer is meggondolja, hogy birtokul adja-e nekünk ezeket az eszközöket, vagy csak rendelkezésünkre bocsátja őket. Mi a különbség a kettő között? Salamonnak birtokul adta a bölcsességet. Salamonnak birtokul adta a gazdagságot. Testvéreim, vannak-e ilyen tapasztalataink, hogy nincs? Nincs. De mégis valahogy tudunk segíteni. Van ilyen tapasztalatunk? Na, azt gondolom, hogy van, nem? Vannak olyan élettapasztalataink, amikor üres a zsebünk, és mégis jönnek élethelyzetek, hogy tudunk segíteni. Az agyüzenete az egyik nagy üzenet ennek a szövegnek, hogy Isten a jó cselekedetekre, most idéznem, ahogy más író írta, a menny gazdag tárházát a rendelkezésünkre bocsájtotta, a jó cselekedetekre. De Isten kétszer is meggondolja, hogy vajon birtokul adja ezt nekünk. Nagy-nagy különbség van az eszközök birtoklása és a rendelkezésükre állása között, és nem csak a birtoklás ténye lehet veszély. Mert ugye, hogy más az, hogyha valami rendelkezésemre áll, és oda mehetek, és használhatom, fölhasználhatom a jóra, vagy amikor itt van az én kezembe. Ez óriási különbség. De nem csak a birtoklás miatt nem adja mindig és mindenkinek Isten birtokol az összes eszközt, hanem amikor nem a birtokunkban levő dolgokkal kell cselekedni, akkor ott muszáj hitben cselekedni. Ahhoz nem kell nagy hit, hogy megvásároljak egy drága autót, hogyha a zsebemben van az összeg. De ahhoz, hogy bizonyos dolgokat tegyek az Úrért úgy, hogy semmi eszköz nincs nálam, na ahhoz kell hit. A menny ígéreteire alapozott tettek hitet föltételeznek. Egyébként nem indul el az ember. És Isten sokszor ezért is nem adja birtokul a dolgokat, mert akkor nem hitben lépnénk. A rendelkezésünkre állnak, itt van, látható, mire használjuk. De amikor nincs, akkor nehezebb elindulni. Kivéve, hogyha hisszük és ismerjük Istennek ezt az ígéretét, amit Pál apostolon keresztül mond, hogy szegények vagyunk, de sokakat gazdagíthatunk, és semmi nélkül valók is lehetünk úgy, hogy mindennel bírunk. A teljes jótéteményre, a teljes jószívűségre Isten mindent a rendelkezésünkre bocsájt. Azt mondtuk, hogy Istennek két célja van velünk, és az egyik a szolgálat. És láttuk azt, hogy Isten a szolgálatra minden eszközt a rendelkezésünkre bocsájtott. Olvastunk olyan bibliaszöveget is még, hogy a jó cselekedeteket egyénenként mindenkinek elkészítette előre. Úgy tűnik, hogy a szolgálat célja, útja ki van kövezve, járni kell rajta, hittel lehet csak járni rajta, egyébként nem, de ez egy kikövezett út. Mi a helyzet a másikkal,
Istennek a másik céljával velünk kapcsolatban az üdvösséggel. Újból lapozunk Péter apostolnak a leveléhez, második leveléhez, és erről talán már beszéltünk ugyanilyen körülben, hogy vajon az üdvösséggel kapcsolatban, ami Istennek a másik nagy célja számunkra, vajon ezzel kapcsolatban Isten gondoskodott-e az összes eszközről? Vajon gondoskodott-e az összes eszközről? Péter apostol második level első rész 3. és 4. versét olvasnám. Mivel, hogy az ő isteni ereje mindennel megajándékozott minket, ami az életre és kegyességre való, annak megismerése által, aki minket a saját dicsőségével és hatalmával elhívott, amelyek által igen nagy és becses ígéretekkel ajándékozott meg bennünket, hogy azok által isteni természet részeseivé legyetek, kikerülvén a romlottságot, amely a kívánságban van e világon. Amíg hozzáolvassuk Lukács 11, 9, 13-at, gyorsan odalapozom csak. Lukács 9, 11-től 13-ig. Bocsánat, Lukács 11, 9-től a 13-ig, igen. Lukács 11, 9-től a 13-ig. És mondom néktek, kérjetek, és megadatik nektek. Keressetek, és találtok. Zörgessetek, és megnyitatik néktek. Mert aki kér, mind kap, és aki keres, talál, és az zörgetőnek megnyitatik. Melyik atya pedig az közületek, akitől a fia kenyeret kér, és ő talán követ ad neki, vagy ha halat, vajon a hal helyett kígyót ad neki? Avagy ha tojást kér, vajon skorpiót ad neki? Ha azért ti gonosz létetekre tudtok a ti fiaitoknak jó ajándékokat adni, mennyivel inkább ad a ti mennyei atyátok szent lelket azoknak, akik tőle kérik. Ez a két szöveget is csak egymás mellé rakjuk, azt látjuk, de ki is mondja Péter apostol, az ő Isten ereje mindennel megajándékozott bennünket, ami az életre és a kegyességre való. Az eszközök rendelkezésre állnak az üdvösségre is, minden eszköz. Előfordul, hogy mégis ebben az esetben is összetéveszthetjük őket, és célként határozzuk meg az üdvösségre való eszközöket. De van egy másik veszély, és ezért hoztuk be a táblát, még ezt gyorsan, hogyha sikerül. Talán így szemléletesebb lesz az, hogy mi az a másik veszély, ami az üdvösségre való eszközökkel kapcsolatban előfordulhat. Nem tudom, hogy így lehet-e hallani, amit mondok. Próbáltam egy logikai sorrendet felállítani, ami nem is biztos, hogy teljesen helytálló. Vizsgáljátok meg, de nem is a helytállósága az elsődlegesen fontos, hanem old, amit következtetni szeretnénk ebből. Hogyan olvastuk, hogy mi Isten végcélja? Helyreállított szeretet kapcsolat minden teremtménnyel, igaz? Ezt olvastuk Korintusbeliekhez írott levélben Pál apostol tollából. Helyreállított kapcsolat. Megtaláltuk Korintushoz írott első levél, 15. rész, 22-től a 28-ig. Ahhoz, hogy ez megvalósuljon, szükséges az, hogy legyen üdvösség. Hogy üdvösség lehessen, hogy üdvözülhessen egy teremtmény, ahhoz szükséges, hogy újjá legyen teremtve. Újjáteremtés nélkül nem léphet senki el az üdvösségbe. Újjáteremtés. Ahhoz, hogy valaki újjá legyen teremtve, egy dolog szükséges, hit az Úr Jézus Krisztusban. Hogy lehessen hinni Jézusban, ehhez őnek el kellett jönni a földre, és föl kellett, hogy áldozza magát. Jézus áldozata. Kellett, hogy legyen egy törvény, ami miatt Jézusnak föl kellett áldozni magát. Az a törvény, ami elítélne bennünket. Helyette ő vállalta magára az ítéletet.
Csak itt folytatnám. Ahhoz, hogy valaki Jézushoz jöjjön, szükséges, hogy fölismerje, akár a törvényből, hogy vétett ellene. Szükséges a bűn fölismerése. És van egy alapállapotunk, ez a bűnös természet és bűnös állapot. Hozhatnánk mindegyik gondolatsor mellé Biblia szövegeket, talán most az idő rövidsége miatt ettől eltekintenénk, de tudjuk azt, hogy minden ember vétkezett és szűkölködik az Isten dicsősége nélkül, és a bűn ismerete a törvény által van. Most idézem Pál apostoltól a különböző meghatározásokat. Tehát a bűn ismerete a törvény által van, a törvény pedig Krisztusra vezérlő mesterünk élet, és aki hisz Jézusban, annak örök élete van. De Pál apostol azt mondja, hogy csak az újjáteremtett szív az, ami számít igazán. Ugye mondja azt, hogy a körülmetélkedés és a körülmetéletlenség nem számít semmit, hanem az új teremtés. És csak aki újjáteremtődik, akit újjáteremt az Isten, az léphet be az üdvösségbe, és miután belépett, akkor valósulhat meg Isten végcélja, igaz? Hogy teljes, helyreállított szeretet kapcsolat legyen. Jól gondolom, hogy néha ezek célként fogalmazódnak meg bennünk, amik itt vannak köztük, és a végcélról meg elfeledkezünk. Néha ezeket célul látjuk, vagy célnak tekintjük, és közben meg egy bizonyos végcél felé eszközök. Egy bizonyos végcél felé eszközök. De amire föl szeretném hívni a figyelmet, ami nagy problémánk, talán mondhatom többes számba. Én biztos, hogy küzdök vele. Mindegyik pont egy olyan igazságot takar, amit szükséges megismertetni a világgal ahhoz, hogy Jézushoz jöjjenek. Ezek az igazságnak az alaprészei, az alappontjai. Jézus áldozata, a bűnös természet, bűnösségünk fölismerése, az újjáteremtés, kihagyhatatlan lépések. De mindegyik hideggé, rideggé, még Jézus áldozata is törvényeskedővé válik, kommunikációba és gondolkodásba akkor, hogyha szem elől tévesszük a végcélt. Mi a végcél? A teljes, helyreállított, szeretett kapcsolat Isten és az adott ember között. És ezzel most egy picit szeretnék a misszió munkára is reflektálni. És olyan jó, hogy előjöttek ugyanazok a szövegek, amiket a misszió 10 percben is olvastunk. Mindaz, ami hatalmas igazság, ígéret, az Isten eszköze végcélja megvalósításába. És hogyha elfeledkezünk Isten végcéljáról, hogy ő a szeretet kapcsolatot szeretné helyreállítani mindannyiunkkal, akkor akarva, akaratlanul törvényeskedővé fogunk válni. Mert nem édesíti meg a szeretet. Hiányzik belőle a mindent megédesítő szeretet. Ugye ez is egy aztán Tapasztalatok és látomások című könyvben egy más jellegű fejezetből, de ide is vonatkoztatható rész. Isten a szeretet kapcsolatot szeretné helyreállítani. És hogyha ennek a tudata, ez a végcél nem lebeg ott minden egyes kommunikációnkban, saját magunkra nézve is, meg kifele, akkor hideggé, rideggé és törvényeskedővé fog válni. Nem lesz vonzó. Az eszközök rendelkezésünkre állnak, de csak nagyon ritkán kapjuk őket birtokul. Hogyha megkapjuk, nagyon óvatosan kell bánni az eszközökkel, de használni kell őket. Használatra vannak adva. Az a kérdés, hogy tudunk-e hitben előrelépni. Tudjuk-e úgy használni az eszközöket, hogy közben nem birtokoljuk. Jusson eszünkbe a tékozló fiúnak a példája. Mind a kettőnek. Nem szívesen használták az eszközöket odahaza, mert nem érezték a sajátjuknak. Úgy érezték, hogy az az édesapámé.
Akkor lesz igazán az enyém, ha azt csinálok vele, amit akarok. Vajon tudunk-e a nem birtokul adott, de rendelkezésre bocsájtott eszközökkel hitben előrelépni? Hogy igen vagy nem, az nagyban beszél arról, hogy az atyával milyen a kapcsolatunk. Ugyanis a szeretet kapcsolaton múlik az, hogy birtokomnak érzem a rendelkezésre bocsájtott eszközöket, vagy pedig úgy érzem, hogy azok nem az enyém, nem tudok velük lépni. És ne feledjük azt, hogy az eszközök használatra vannak, jó téteményre és üdvösségre. És ezek mind-mind rendelkezésre állnak, de a legfontosabb, hogy ne tévesszük szem elől egy percre sem a végcélt. A végcél pedig micsoda? A teljes szeretet kapcsolat helyreállítása Isten és minden teremtmények között. És én kívánom, hogy ez a kapcsolat minél hamarabb álljon helyre mindannyiunk életében, Isten kegyelméből. Amen.